Sok szeretettel köszöntelek, én Kálmán Tamás vagyok az Angol Nyelvleckék YouTube csatornáról, és ebben a videóban négy módszert szeretnék bemutatni neked, amivel szinten tudod tartani az angol tudásodat erőfeszítés nélkül. Nos, ha érdekel téged ez a téma, vagyis az önálló angol tanulás, akkor iratkozz fel erre a csatornára, és hogyha szeretnéd megszerezni az angol középfokú nyelvvizsgát, akkor nézz rá az új tréningemre lent, a videó leírásában. És akkor vágjunk is bele a mai témánkba, vagyis az angol nyelv szinten tartásába. Nos, a munkám során én nagyon gyakran találkozom a következő problémával. A tanítványok többsége nem teljesen kezdő az angol nyelvben. Ők már elértek egy bizonyos szintet a gimnáziumi vagy a felső oktatási tanulmányaik során, de aztán hónapokig vagy esetleg évekig egyáltalán nem használták az angol nyelvet. Aztán jön egy olyan helyzet, amikor nagyon gyorsan mobilizálni kellene az angol tudást, például meg akarnak pályázni egy új állást, és lesz majd egy angol nyelvű állásinterjú, vagy prezentációt kell tartani a külföldi kollégáknak, vagy lesz egy meeting külföldön az anyavállalat központjában, stb. És ekkor ezek az emberek ráeszmélnek, hogy hiába van nekik valamilyen papírjuk az angol tudásokról, már nem megy olyan jól nekik az angol, mint annak idején. Nem jönnek olyan gyorsan a szavak, a kifejezések, nem állnak össze a mondatok. Na most, hogyan tudod elkerülni ezt a helyzetet? A válasz borzasztóan egyszerű, úgy, hogyha rendszeresen, napi vagy heti szinten foglalkozol az angol nyelvvel. Ne érts félre, ne ijedj meg, nem azt mondom, hogy teszteket kell kitölteni minden nap, vannak ennél sokkal egyszerűbb és sokkal hatékonyabb és sokkal szórakoztatóbb módszerek is. Úgyhogy a legegyszerűbb megoldásoktól fogunk haladni a komplexebb megoldások felé ebben a videóban. Első lépés, legyél angol nyelvű sorozat függő. Nos, én már számtalan videót készítettem ebben a témában, vagyis hogy hogyan lehet angolul tanulni filmekből. Ha még nem láttad ezeket, akkor fönt a kártyán meg tudod őket nézni. A sorozatfüggést nagyon könnyű elérni egyébként, mert a filmkészítők a segítségünkre vannak. Ugyanis a legújabb hollywoodi stratégia az, hogy egy sorozat adott évadának minden egyes része összefügg egymással, és egy egészet alkot. Tehát az idősebb nézőim emlékeznek rá a Columbo című detektív sorozatra, ami még néha megy valamelyik magyar csatornán ismétlésként. Itt ugye nem volt probléma, ha kihagytál egy részt, mert nem fügtek össze a részek. De mondjuk az én egyik nagy kedvenc sorozatomat, a 24 című sorozatot és Jack Bauert említve, ugye ha egy részt kihagysz, akkor valószínűleg elvesztél. Tehát minden részt meg kell nézned ahhoz, hogy összeálljon a teljes kép, ezáltal ugye rá leszel kényszerítve arra, hogy megnézd a következő epizódot, és így minden egyes nap, vagy minden második nap foglalkozzál az angol nyelvvel. Második számú lépés, olvas rendszeresen angol nyelvű tartalmat. Na most, egy angol nyelvű könyv, vagy egy novella, nagyon hasonlóan működik, mint egy sorozat, tehát egy történetet mesél el. Ezért nyelvtanulási szempontból szerintem sokkal hatékonyabb, hogyha te egy izgalmas angol nyelvű könyvet olvasol, mintha mondjuk random, véletlenszerűen angol nyelvű újságcikkeket olvasgatnál. Nagyon sok ingyenes angol nyelvű e-bookot találsz a Project Gutenberg oldalán, a linket lent találod ennek a videónak a leírásában, úgyhogy én azt javaslom neked, hogy válogass kedvedre, és tölts le, és kezdj el olvasni minél több angol nyelvű könyvet. Sőt, az a leghatékonyabb, hogyha az egyes és a kettes megoldást kombinálod, tehát mondjuk egyik nap sorozatot nézel, angol nyelvű sorozatot nézel, a második nap pedig elolvasol egy új fejezetet az angol nyelvű e-bookba. Harmadik számú megoldás. Barátkozz és beszélgess külföldiekkel. Nos, én azt javaslom neked, hogy tudatosan keresd a lehetőségét annak, hogy angol nyelven beszélhess.
Ha te multinacionális környezetben dolgozol, akkor szinte biztos, hogy vannak külföldi kollégáid, tehát nem magyar anyanyelvű kollégáid, akikkel ebédidőben például rendszeresen tudod gyakorolni az angolt. Ha ez nem megoldható, akkor én azt javaslom neked, hogy járj el angol nyelvű társalgási klubokba legalább egy héten egyszer. Nagyon sokféle ilyen lehetőség van, van amelyik ingyenes, valahol valamilyen tagdíjat kell fizetni. Én azt javaslom neked, hogy próbálj ki minél több ilyen társalgási klubot, és választ ki azt, ahol a legjobban érzed magad, amelyik a legszimpatikusabb számodra. És a negyedik számú tanács, utazz külföldre. Ne érts félre, nem kell megijedni, természetesen nem azt mondom, hogy tölts el minden évben 2 hónapot Londonban. Inkább azt javaslom, hogy ha megteheted, akkor utazz el hosszú hétvégékre, mondjuk 3 vagy 4 napra egy külföldi országba évente többször. Ugye ez ma már a fapados légitársaságok és szállásfoglaló oldalak világában nem egy olyan nagy luxus, mint amilyen korábban volt. Én az egyik személyes kedvenc úti célomat szeretném a figyelmedbe ajánlani, ami Málta. Azért javaslom Máltát, mert nagyon közel van Magyarországhoz, néhány óra alatt ott lehet lenni repülővel, gyönyörű sziget, nagyon sokféle dolgot lehet csinálni, az angol a hivatalos nyelv, és az emberek nagyon-nagyon segítőkészek. Tehát azért javaslom, hogy utazz el külföldre, egyrészt mert ez egy nagyon klassz és jó kaland, másrészt szokj hozzá ahhoz, hogy neked kell intézkedned, neked kell útbaigazítást kérned, neked kell társalognod és kommunikálnod a helyi emberekkel, és nincs körülötted senki, aki magyar nyelven tudna neked segíteni. Tehát neked kell megoldanod a felmerülő nehézségeket vagy problémákat angol nyelven. Egy ilyen út alatt szerintem érezni fogod, hogy egyre több dolog jön vissza az angol tudásodból, és az út végén motiválva leszel arra, hogy elutazz egy másik országba, és folytasd az angol nyelvű tanulmányaidat. Nos, én köszönöm a figyelmet, remélem, hogy hasznosnak találtad ezt a videót, kérlek, hogy oszd meg barátaiddal és ismerőseiddel, hogy ők is tudjanak belőle profitálni. Még egyszer köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!